My name is Michael Gubane. I'm a Zulu. Michael Gubani vagyok, Zulu. Dél-Afrikában sok nemzetiség, törzs él. Vannak a sutuk, bondok, koszak és sok más, de én Zulu vagyok. A Zulu egy büszke nép, nem akarja mások nyelvét megtanulni. A sajátjához ragaszkodik, büszke rá. Én a Gubani családba születtem. A mi családunkban van egy szokás, amit minden Gubaninak bizonyítania kell, hogy Gubanikhoz tartozik. Ez egy nagy szertartás keretein belül történik. Meg kell vágnod az ujjadat egy ceremónia közben. Más családokban az arcukat vágják meg, de mi a bal ujjunkat. Ezzel a rituáléval bizonyítjuk, hogy Gubanik vagyunk. Ha ezt nem tesszük meg, akkor nem tartozhatunk a családhoz. Lustának neveznek minket, olyannak, aki nem dolgozik. Hát ilyen háttérből jöttem. Egy úgymond keresztény családban nőttem fel. A nagyapám diakónus volt a gyülekezetben. De valahogy elvesztettük az utat, mert azt gondoltuk, hogy lehet keverni a dolgokat, a kereszténységet és a pogány törzsi családi szokásokat. Tiszteltük a halottakat, és azt hittük, hogy ők Isten és közöttünk állnak, hogy ha bármire szükségünk van, akkor hozzájuk szólunk, majd ők beszélnek Istennel, és akkor megkaphatjuk a választ. Azt mondtuk, hogy keresztjének vagyunk, és az Urat szolgáljuk, de ugyanakkor a halott szellemeket is imádtuk. Ez a kettősség nagyon megzavart, és már nem is jártam a gyülekezetbe. Egy buta fiatal srác voltam. Gyermekfejjel elkezdtem inni. Az alkohol rabszolgájává váltam. Az iskolába a gyerekek patkoszt visznek, és azt teszik a szünetekben. Én a szünetekben nem patkoszt ettem, az én ebédem alkohol volt. A szünet után, ahogy visszatértem az órákra, már nem voltam józan. Képzeljetek el egy iskolás gyereket, aki alkoholizál, mi történhet vele? Képes lesz megérteni, amit a tanár tanít neki. Sok baj volt velem az ivás miatt. Szemtelen voltam a tanárokkal, és nem tanultam meg semmit. Rabszolga voltam, minden nap innom kellett. Egy idő után már nem volt elég az ital. Elkezdtem drahát szívni. Más nyelven hasisnak hívják, de mi drahának mondjuk. A barátaim azt mondták, hogy ha drahát szívsz, attól nagyon okos leszel. Képes leszel feltalálni dolgokat, új találmányokat, gépeket. Azt mondtam magamnak, hogy ez csodás, ha ez így van, akkor mostantól annyit szívok, amennyit csak tudok, és a végére olyan okos leszek, hogy megkaphatok, amit csak akarok. Ehelyett egyre ostobább lettem, és nem találtam fel semmit, és elkezdtem gyűlölni az embereket. Még a családtagjaimat is megutáltam. De volt egy srác, akit mindenkinél jobban gyűlöltem. Egyik nap, amikor beszívtam és részeg voltam, összefutottam ezzel a sráccal. Nem is emlékszem, hogy történt, de összeverekedtünk. Jól megvertem, hazamentem, azt hittem, hogy el van intézve. Másnap az iskolában, a szünetben az egyik barátom odajött hozzám. Michael, gyere ide! Félrehívott és kérdezte. Hallottad? Kérdeztem, hogy mit? Az a srác, akivel tegnap este összeverekedtél. Meghalt. Hé, hogy mondod? Mire hazaértem, már sokan vártak. Volt, aki sírt. Volt, aki azt mondta, hogy nem, mi ismerünk téged, te jó fiú vagy. Hogy is ölhettél volna meg valakit? Aznap éjjel nagy meleg volt, de engem kirázott a hideg. Nem tudtam aludni. Arra gondoltam, hogy megölöm magam. Másnap azt gondoltam, hogy inkább elmegyek a rendőrségre és feladom magam. Így is tettem. Elmentem, elmondtam, hogy én tettem, mire a rendőr mondta, hogy tudják, és már vártak engem. Lecsuktak, őrizetbe vettek pár hónapra. Ekkor a börtönben rádöbbentem, hogy senkim sincs. Egy barátom se, azok, akikkel együtt ittam. Teljesen magamra maradtam. Az egyik őr azt mondta, tudod, nem sokára meg kell jelenned a bíróság előtt. Muszáj kezdened valamit. Szerezz magadnak egy jó ügyvédet. Úgy gondoltam, hogy messziről kell hoznom valakit, aki nem ismer. Hát, ha az kiment valahogy. Mondták, hogy rendben van, akkor Szvázi földről keress egyet. Igen ám, de ehhez sok pénz kellett volna. Amíg ott voltam letörten, nem tudva, hogy mit tegyek, az egyik nagynéném meglátogatott, és azt mondta, látom, hogy nagy szükségben vagy. Segíteni szeretnék. Olyan boldog lettem. Nagynéném segíteni fog, hogy ki tudjam fizetni az ügyvédet. De ő azt mondta, hogy nem. Neki nincs pénze. Ehelyett elkezdett nekem Krisztusról beszélni. Arról, hogy miért jött el ebbe a világba. Azért, hogy megmentsem bűnösöket. Olyanokat, mint én. Azt mondta, hogy ha valóban átadom az életemet neki, akkor meg tud változtatni, és mindent újjá tud tenni. Ezután azt kérdezte,
Ismered Kwasiza Bantut? Mondtam, hogy nem. Soha nem hallottam róla. Azt mondta, hogy el szeretne oda vinni. Mondtam, hogy rendben van. Kész vagyok oda menni, ha segítenek. Tisztán emlékszem arra a napra, amikor elértünk a misszió kapujához. Az első benyomásom az volt, hogy ez egy teljesen más világ. Az emberek, akikkel találkoztam, olyan barátságosak és olyan boldogok voltak, én meg végtelenül boldogtalan. A légkör annyira más volt itt, mint amihez hozzá voltam szokva. Nagy békesség áradt mindenhonnan, az emberek nyugodtak és boldogok voltak. Azt kérdeztem magamtól, hogyan lehetnék én is ilyen boldog, mint ezek az emberek? A recepción elszállásoltak, és nem telt el sok idő, mikor hívtak, hogy menjek velük együtt az Isten tiszteletre. Egy hölgy állt elől, és ahogy beszélt, megdöbbentem, és arra gondoltam, ez a nő mindent tud az életemről, mert minden, amiről beszélt, mintha rólam szólna. Ekkor azt mondtam magamban, milyen szemtelen ez a nő, megtudott rólam mindent, és most itt mindenki előtt kiprédikál. Nagyon rosszul éreztem magam. Vacsora után szobatársaim hívtak, hogy lesz egy esti alkalom is, menjek el velük. Akkor egy férfi prédikált, és az is az én életemről szólt. Ez azt jelenti, hogy most már mindenki tud a bűneimről. Ahogy hallgattam, láttam és visszaemlékeztem minden gonoszságomra, amiket elkövettem. Valaki odajött hozzám az alkalom után, mert látta, hogy sírok, és azt kérdezgetem halkan sírva, hogy ki segíthet rajtam. Elvittek egy lelki gondozóhoz, aki elmondta, hogy ha megvallom a bűneimet Istennek, akkor a terhek eltűnhetnek az életemből. Akkor voltam életemben először képes arra, hogy megvalljam a bűneimet. Miután sírva imádkoztunk, Isten békessége költözött a szívembe. Knowing the Lord, knowing that my guilt, the Lord Jesus has taken it away. Tudtam, hogy Jézus eltörölte a bűneimet. Boldog voltam. Olyan boldog, amilyen előtte soha. Lefeküdtem aludni, nagyon mélyen aludtam. Mielőtt eljöttem ezekre az alkalmakra, minden éjszaka egy csata volt számomra. Nem tudtam elaludni, mert a gonosz szellemek mindig eljöttek és gyötörtek. De azon az estén úgy aludtam, mint egy kisbaba. Másnap az első dolgom az volt, hogy megkeressem azokat, akiknek ártottam, és kértem, hogy bocsássák meg nekem, amit ellenük tettem. Az a békesség, amit ezekben az első napokban éreztem, csak növekedett és növekedett. De a nagy ügy még nem volt lezárva, mert meg kellett jelennem a bíróságon, a gyilkosság miatt. Haza kellett mennem, előkészülni a másnapi tárgyalásra. Tartottunk egy ima alkalmat este, és őszintén imádkoztam Istenhez. Kérlek, Uram, segíts, akkor is, ha meg kell halnom. Hálás vagyok, hogy legalább megismerhettelek, és megbocsájtottál. Bűnt követtem el, megöltem valakit a harag és a gyűlölet miatt, ami a szívemben volt, de te, Uram, megbocsátottál nekem. A tárgyalás előtti éjjel álmomban hallottam, hogy egy pásztor János első levelének második versét olvassa fel. Reggel kinyitottam a Bibliám, kerestem János első levelét, a második fejezetet, de nem tudtam, hol találhatom meg. Ezért Mózes első könyvétől végiglapoztam az Új Szövetségig. Mikor végre megtaláltam, felugrottam örömömben, mert amit abban az álmomban láttam, azt most a Bibliában láthatom viszont. Ugyanazok a szavak álltak ott. Jesus Christ is our advocate. Jézus Krisztus a mi pártfogónk. Annyira boldog voltam, mert tudtam, Jézus Krisztusnál nincs jobb ügyvéd. Ahogy beléptem a tárgyalóterembe, egy síró idős embert láttam, akit elítéltek. Ekkor magamban így szóltam. Ó, Uram, segíts! Ha ez az ember így sír, mert elítélték azért, amit tett, biztos, hogy engem is felakasztanak még ma. De Uram, mégis arra kérlek, hogy segíts! Ha meg is kell halnom ma, neked adom az életem. A bíró megkérdezte, te ölted meg azt az embert? Azt mondtam, igen. Erre megkérdezte, hogy miért ölted meg. Elmondtam, hogy gyűlöletből tettem, és megbántam, és megvallottam bűneimet, és Isten Jézus Krisztusért megbocsátotta bűnömet.
A bíró elgondolkodott, majd ezt mondta. Most el kell döntenünk, hogy mit teszünk veled. Ha az írott vallomásodra nézünk, azt látjuk, hogy 20 éves vagy. De ha rád nézünk, fiatalabbnak tűnsz. Ha felfüggesztett szabadságvesztést kapsz, azaz börtönbüntetést, amit otthon kell letöltened, az sem fog segíteni rajtad. Ezután megkérdezte, mit csináljunk veled? Meglepődtem, hogy a bíró megkérdez egy bűnözőt, hogy mit tegyenek vele. Végül így szólt. El kell menned a rendőrségre, ahol 6 vágást kapsz, és aztán hazamehetsz. A 6 vágás azt jelenti, hogy 6 botütést kapok a hátamra. Nem tudtam elhinni. Én, aki ekkora bűnt követtem el, és most hazamehetek? 6 botütés. Mi az nekem? Tudtam, hogy ezt csak a nagy védőügyvédemnek köszönhetem, és attól a pillanattól végleg odaadtam az életemet Istennek. És azt mondtam, ez az élet már nem az enyém, hanem a tiéd. Tégy vele, amit akarsz. Engedelmes, alázatos akarok lenni, téged akarlak követni, és azt tenni, amit te akarsz, hogy tegyek. Ez 33 éve történt, és azóta ez az imám a mai napig. Uram, tégy velem, amit akarsz, hogy engedelmes legyek, követni tudjalak, és hirdessem a te örömhíredet. Ahogy ezt a bizonyságot hallgatod, arra kérlek, hogy imádkozz értem, hogy életem végéig hűséges tudjak lenni Istenhez. Ha rádöbbensz, hogy bűnös vagy, és nincs reményed, bátorítlak, hogy gyere hozzá, ő tud segíteni. Ha nekem tudod segíteni, meg tudja tenni veled is. Vald meg bűneidet, add át neki az életedet, és akkor megláthatod a változást, amit én tapasztaltam. Hálás vagyok, hogy időt szántatok, hogy meghallgassátok ezt a bizonyságtételt. Remélem, hogy nektek is segített abban, hogy tudjátok, van remény, ha megismerjük Krisztust. Ő él, jöhetünk hozzá. Köszönöm.